Üdvözlet mindenkinek! A mai videóban a V63005-ös pályaszámú mozdonyomat fogom egy picit, túl sok kép nem létezik az 5-ös gigantról még működő állapotába, úgyhogy ezt a gyártó katalógusában szereplő képet használtam fel, ez alapján készítettem el a modell koszolását. Amit látunk a képen, hogy a mozdony oldala és eleje az nagyjából tiszta, egyedül ott az oldalsó szellőző rácsoknál látszik az, hogy egy picit koszos, illetve némi fékpor is található fönt rajta. Forgóváz nagy része az nem igazán látható jól, de sejteni lehet, hogy ott lent azért felgyülemlett némi fékpor és ilyen fekete különböző kosz. Emellett látszik, hogy a pályakotró se tiszta, illetve ugye a tetőből sokat nem látunk ezen a képen, viszont következtetni lehet arra, hogy hasonlóan koszolódott, mint más gigantok teteje. Én most egy másik gigant tetejét vettem például a tetőnél alapul, hogy az hogy lett koszos. Nagyjából ezt az állapotot szeretném elérni, nézzük is meg, hogy hogy kezdtem hozzá, milyen technikákat alkalmaztam, és hogy milyen lett a végeredmény. A mozdonyt először szétszedtem, lemeltem a kasznit, majd a forgóvázmaszkokat is lepattintottam. Erre azért volt szükség, mert a gigant forgóvázához így lehet a legjobban hozzáférni, és a kerekek fényes oldalát is festeni terveztem. Először a mozdony alján kezdtem el dolgozni. A forgóvázmaszkokat, alvázberendezéseket és a pályakotrót barnás színnel átmostam. A kerekek oldalait matbarna festékkel festettem le, ezzel eltüntettem a gyári fényes fém felületet. A mozdonyok kerekei oldalt jellemzően hasonló színűek, a rájuk rakódó fékpor és egyéb a pályáról származó szennyeződések miatt. A száradás után egy kis szivacs darabot mártottam a fekete pigmentporba, majd ezzel vittem fel a pigmentet a megfelelő helyekre. Az akkumulátorládáknál, a légtartályunknál és a pályakotrónál is hasonlóan jártam el. Miután végeztem, maszkoló szalaggal kitakartam a kényes részeket, és egy barnás árnyalattal enyhén megködöltem a mozdony alját. A pályakotrókat és a forgóvázmaszkokat is. Itt higított festéket használtam, egyrészt festékhez három rész higítót kevertem, közepes nyomáson sok levegővel fújtam, így nagyon finom rétegekben lehet felvinni a festéket, míg elérjük a kívánt hatást. A folyamat végén matlakkal rögzítettem a végeredményt. Magán a mozdony szekrényen először a himbák környékét kezeltem. Itt először barnával átmostam, majd hasonlóan, mint az alvázat, fekete pigmenttel kezeltem őket. Ügyelve arra, hogy a főkeretre ne kerüljön. A himbákra is fújtam egy nagyon kicsi barna színt még, majd a lakkal rögzítettem a végeredményt. A mozdony szellőző rácsainál a képen lévő hatást barnás bemosással kezdtem el kialakítani. Itt nem kezeltem az egész rácsot, hanem pontonként pöttyintettem csak meg a rácsozatot, így alakítva ki azt a picit rojtos hatást, amit a fényképen is láthatunk. Thank you.
Száradás után pedig fekete és barna szín keverékével megködöltem egy picit a rácsokat. A mozdony oldalának többi részét és az elejét gyakorlatilag érintetlenül hagytam, mindösszesen a főkeret elejénél alkalmaztam egy nagyon kicsi barnás átmosást, illetve ködölést. A többi része a referencia képen is látszik, hogy gyakorlatilag teljesen tiszta a mozdonynak. A mozdony tetejéhez érve először eltávolítottam az áramszedőket, hogy alattuk is meg tudjam csinálni a tetőt. A mozdony tetejénél csak légecsötet használtam. Először egy barnás árnyalattal kezdtem meg átködölni a tetőt. A referencia képen, ugye az ötösről nem állt rendelkezésemre, fölülről készült kép, így egy a nyugatiban fölülről fotózott gigant képet használtam. Légecsettel 4 az 1 arányban higított festéket fújtam a tetőre. Itt 8-10 átfújás után kezdett el kirajzolódni a kívánt eredmény. A barna után szintén hasonló arányban higított, de most már fekete festéket töltöttem a légecsedbe. Ezzel a színnel a mozdony grafit áramszedő betétjéről menet közben leváló grafitport próbáltam imitálni. Itt érdemes megfigyelni az igazi mozdony tetején, hogy a menetirányjal ellentétes irányba felülről nézve egy ilyen háromszög alakban rakódik le a grafitpor a tetőre. Mivel a mozdonyok jellemzően a menetirány szerinti hátsó áramszedővel felengedve közlekednek, így a mozdony két vezetőállása felett alakul ki ez a minta, a mozdony közepét nem szükséges így feketével telefújni, oda nem kerül grafitpor a gigant esetében. A tető után az áramszedők jöttek. Őket feketével ködöltem meg, itt elsősorban fentről fújtam kinyitott állapotban őket, és próbáltam olyan irányokból felvinni a festéket, mint amilyen irányból a valóságban is rakódik a grafitpor, magyarul a paletta felől, felülről. Oldalról és alulról szerintem teljesen szükségtelen fújni, ugyanis abból az irányból nem rakódik le kosz az áramszedő karjain, és az igazi mozdonyról készült képeken is azt tapasztaljuk, hogy alulról nézve majdhogy nem tiszták ezek az alkatrészek, míg a tetejük fekete grafitporral, illetve fékporral szennyezett lehet. A végeredmény így néz ki.
igazándiból nagyon jobban nem szerettem volna bekoszolni. Ez is egy olyan dolog, amiről itt korábban ugye a Facebookos oldalon tettem föl különböző képeket, hogy elég nagy a spektrum, a teljesen koszostól a teljesen tisztáig, e közül én választottam nagyjából egy a tiszta fele tendáló kis állapotot, amit a fényképen is láttunk, és ez alapján próbáltam elkészíteni itt a mozdonynak a kinézetét. Megértem azt is, hogy valakinek valami sok, másoknak meg kevés. Ő máshogy oldotta volna meg, ő megint máshogy. Kellett volna még ide egy kis ez, meg az, esetleg ott kevesebb is elég lett volna. Ez viszont egy ponton túl már úgy gondolom, hogy egyéni preferencia és látásmód kérdése, amíg az alapvető technikákat helyesen alkalmazzuk, el kell fogadni, hogy más egyszerűen máshogy látja és valósítja meg. Ami tekintve, hogy akár egy esős nap is mennyit tud változtatni egy jármű külsején, nem hiszem, hogy feltétlenül probléma lenne. A komment szekcióban kéretik ezek figyelembevételével megosztani a véleményeket, meglátásokat. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, további szép napot és jó modellezést kívánok mindenkinek!